A Vitéz Kisegér Óriási lapulevél alatt üldögélt a kisegér. Arra ment egy ember. Nem láthatták egymást. Egyikük túlságosan nagyra, másikuk túlságosan kicsire nőtt, de a kisegér hallotta, hogy az ember egy dalocskát dúdolgatott. Az emberről dalokat énekelnek, meséket mondanak, rólunk meg szót sem ejtenek. Belőlük hősök lesznek, se szeli, se száma a biztos kezű vadásznak, a vitézekről nem is szólva. Mit kellene véghez vinnem, hogy rólam is énekeljenek, meséljenek? Itt van például ez a fa. Átrágom a törzsét, aztán elvonszolom arra a magas dombra. Rágni kezdte az egyérke a fát, sokáig a körbe-körbe, míg végre elkészült a munkával. Átnyalábolta a fatörzset, és ide-oda ráncigálta, hóruk, de a fa meg sem moccant. Újból rákcsálni kezdte, hóruk, a fa egy nagyot, aztán eldölt, a kisegér ilyettében behújta a szemét így csak később látta meg, hogy a fa helyett egy fűszálat döntött ki. Szomorú lett a kisegér, nagyon bántotta a dolog, még jó, hogy az emberek nem látták ezt a hőstettét. Jót nevettek volna. Nem itt tegyek, hogy híressé váljak, töprengett újra. Ment, mendegélt a kisegér, és gondolkodott. Amint leereszkedett egy hegyről, nagy tavak láncát pillantotta meg. Mi lenne, ha átúsznék egy ilyen tavon? A túlsó parton megszáríthatnám a buntámat, meg a csizmámat. Az erre járó emberek azt mondanák majd egymásnak, amikor meglátnak. Ez aztán az úszó, de még milyen úszó? Átúszta a kisegír a tavat. Nem volt könnyű dolga. Néhányszor elmerült, Ilyenkor nyelte a vizet, majdnem megfulladt, de mégis kievickélt a partra. Szárítgatta az egérke a bundáját, meg a csizmáját, és örvendezett. Ekkor történt, hogy egy vadász odament a tóhoz, átlépte anélkül, hogy észrevette volna a vitézúszót. Lába nyomán ugyanolyan tavak keletkeztek, mint amilyet épp az imént úszott át a kisegért lépeget az ember, nyomot hagy a földben, a mélyedés pedig megtelik vízzel. Szomorú lett nagyon a kisegér, leült a tóparton, belebújt a bundájába, felhúzta a csizmáját, aztán tovább ballagott. Ment, mendegélt, egyszer csak egy dombra bukkant, megállt előtte, s így okoskodott. Megmászni, Túl magas bejárni, túl tágas. Azzal a hátára kapta a dombot, vitte-vitte egészen a tengerpartig, annak is a legmagasabb csücskéig. Most már igazi hős vagyok, kiáltotta el magát nagy hangon az egérke, azután letelepedett a domb mellé, pihent egy kicsit a meredek lejtőn. Aztán megindult lefelé, a szél éppen akkor kezdett el fújni. A kavics, amit az egyérke idáig cipelt, kop, leesett, és gurult-gurult lefelé. Hallották az emberek a kérkedő szavait, látták, amint a kövecske lefelé gurult a part meredékén, és mesét költöttek az egyérkéről. A part magas részét pedig eszkimó nyelven elnevezték Egérhorta-hegynek.